Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon, könnyebb lesz majd a sorsot hordanod. Eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy északnak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol fészekrakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakünn nem keserűbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban, nem ácsul a lelkedből, ez érző, élő fából, az emlékezés új kereszteket. Nemzetemet dúlta már tatár, harácsolt a török, uralkodott fölötte osztrák, lopta olá, rabolta cseh. Minden szomszédja irigyelte mégis, mert keserű sorsa istenfélő nemzetté kovácsolta. Becsület, tisztesség, emberszeretet példaképe volt egy céda Európa közepén. Mivé lett most? Koldussá vált felszabadult honában, züllött idegen eszmék napszámosa. Megtagadva dicső őseit, idegen rongyokba öltözve árulja magát minden utcasarkon, dollárért, frankért, márkáért, amit idegen gazdái odalöknek neki. Hát magyar földön már nem maradt magyar, ki ráncba szedné ezt az ősi portán topzódó sok száz idegent. Ébredj, magyar! Termőfölded másoknak terem. Gonosz irányba sodor ez a megveszekedett új történelem.